Na most kacak. Egy ideje ígérgettem. Tudom, hogy nagyon sokan kíváncsiak is vagytok. Úgyhogy... hát kérdezgettétek, hogy mi ez a kobra dolog, meg mi ez a piton dolog. Akkor eljött az idős kacak, megmutatom nektek a kobrámat. Remélem, hogy ez nem fognak kibannolni, baszki. Kicsit szégyellős fel megmutatni az óriás kobrát, de tudom, hogy nagyon sokat érdekel, úgyhogy akkor meg is mutatom. Aj, bazd meg. Kicsit szégyellős vagyok tényleg. Na várjátok, úgy csinálom, hogy benne legyen rendesen a kamerába. Tessék, itt az óriás pitonom. Mit szóltok? Mekkora, nem? Milyen kibaszott nagy. Van ekkora kobrád? Kelni az egeremmel? Mi van a kezemmel? Mi van a kezemmel? Miért nem tudok klikkelni? Csak bekkeljünk ki, megvan amiért jöttünk, csak bekkeljünk ki, please! Ne legyél bronz! Úristen, mi a fasz! Úristen! Teamfight! Mi a fasz? Ez mi volt? Mi a fasz? Hát hogy mondjam, tehát évről évre kiválasztok egy pónit a ménesből, úgyhogy készüljetek rá, hogy lesz egy-két új moderátor a csatornán. Egy-két új adminisztrátor érkezik. Pedig majdnem mindent dodge-oltam. Menjen a 2v1 csicskán! Gyertek a 2v1-re, bazd meg! Mit akarsz, bam? Gyere, bazd meg! Peace, bitch! Az is az én kínálom, mondom, ez az! Mit mondtam? 2 az 1-ért, vagy mi az 2v1, bazd meg! Easy! Végre visszajön a csávó. Tartottuk 4v5-be a meccset. És ezek után végre kiérdemelten megnyernénk a gémet, mert a csávó visszajön és Baron Steel-vel kezd. Baron Steel-vel kezdte a dolgokat. És mindez a promóban történt. Miért büntet ott az élet, ahol csak tud? Vagyis hát nem, a játék, ahol csak tud. Ahol tud, megpróbál elgáncsolni. És most kiálltam volna a próbát. Most kiálltam volna a próbát, haver, hiszen lehoztuk volna 4v5-be, egy gyilkos voltam, egy murderer. Egy igazi tankkandúr gyilkológép. Az Alfahim voltam a Riften. Az Alfahim voltam a Riften, és kevés volt. És ez mit jelent? Mit kell, hogy tegyek ezek után? Egy dolog maradt. Még keményebben próbáljuk. Még keményebben próbáljuk ezt, és még jobban fókuszáljuk a játékra. Még inkább. Erőltessem azt, ami nekem jó. Nem a csapat. Nem arra megyünk rá, hogy jaj, most segítek nekik ezzel vagy azzal. Alaj fast, split push-olok az elejétől a végéig. Az elejétől a végéig split push-olok majd, és elviszol Nexusig a vévet. Ez lesz a megoldás. Ezt nem fogják hagyni. X-peke van. A miniont fogtam le, baszki. X-peke van, bazd meg! Mi a geci? Oda néz, itt táncolok, te jó ég! Hát körbe a Nexus körül. Az enyém volt az 50 gold legalább? Jó ég! Ez nagyon kemény volt, ez nagyon para volt. Na ezért az összes honort akarom, ezért az összes honort ide! Mondtam, hogy nagyba zárjuk a gémet! Jó ég! Bezd meg! Mondtam, ma a táncos cipőbe jöttem. Hát ennek vége van. Az sok damage volt. De...
Hol az ulti, mami? JGVP. Hogy vak mesterlövész kappa. Jó. Száguldunk előre nagyon masszívan. Seregeink hadban állnak és így söpörjük le az ellenfél játékosokat a mapról. Megállás nélkül esélytelenek az ellenfél játékosok. Hát az ADK, szerintem, de mindegy. Beírta nekem egyszer, hogy VP. Tehát nem is kérdés, hogy őt fogom honorálni, beírta, hogy VP. Meg jó, hogy őt honorálom. Fuck yeah. B betű, akkor mindig, akkor menjünk tovább. És majd tervezem húzni az East-en is az accountomat. De 0 HP-s lett a fater. Hú, erre nem fog számítani. Reméljük. Nem számított rá. De hát erre beírt egy kérdőjelet. Nyomok egy pentakírt. Az mi volt? Az hogy ment el? Te már nem akarsz elfutni? Te már nem érzed magadba az elfutóst? Csak vicc volt, nem volt vicc? Talán vicc volt, talán nem! Júj! Az big damage volt, hát akkor szevasztok, én elbúcsúztam. Gyere! Oh! Az mi volt? Az mi a fasz volt? Átugrottam a láncsát! Mi van? Ez mi volt, mama? Hadd skippeljétek már be, ezt nézzük vissza. Átugrottam a láncsát? What the fuck? Tessék! Ha valaki a limbóláz idején nőtt fel. Szemezésen mit értesz? Hát valami ilyesmire gondoltam a szemezésem. Én már úgy megyek oda csajhoz, hogy mi az FB-d, utána odébb megyek 5 métert és kurva jól elbeszélgetünk. Mi az FB-d? What the fuck? Próbáljam ki a Fiorát? Mert játszottam egy csomót a Fiorával, tetszik a Fiora, szeretem a Fiorát. Csak most nerfelték, mert nem tudom. Tehát van izgalmasabb szerintem a Fioránál. Hú, de rosszul állsz, fater! Nem tudsz legyőzni! Wow, az mi volt? Az mi volt a madár? Így jár, aki szemtelenkedik, vágod, kinyitjuk annyiszor, amennyiszor akarjuk, jújjúj! Igen. Táncos vagyok, tudod jól? Nem szabadna megölnöm őt, nem szabad, megpróbálom. De megpróbálom akkor is! Nem a bokorba raktam a vardot, testvér. Nem a bokorba raktam a vardot, hanem a bokor elé. A bokor elé egy centire, és nem tudtam rá autoatakolni. Tehát létezik a világon bal szerencse, meg létezik a világon faszmák, és amikor egyszerre a kettő beüt, akkor a ragacz megöl engem, oké? Okay? Meg vagyok. Én annyira izgulok, hogy mindjárt kinyitok egy-két koponyát, vágod? Ez lesz a legközelebbi akció itt, a lékelés, ez lesz a sztori címe.
Leszarom, bazd meg! Leszarom! Ezt tudod, hogy hívják? X-Chris! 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 Fuck! Jó! A fél HP-t levittem, nem? Tehát... Tesó, én legalább a fél Nexusba ütöttem a csapattársaim, hol jutottak el eddig? Láttad, hogy ütötték a Nexus? Nem? Hát akkor csókolom, ennyi volt. Ennyi. Amúgy addig rászóltatok volna a baronra, skacok, vagy valami. Nagy volt a biznisz ma is! Próbáltam. Jó. Puszi, pacsi, skacok, ki mit szeretne. Sziasztok, jó ét, és jó szórakozást. Holnap találkozunk délután 4. No, I don't want your number, no. I don't wanna give you my name, no. Köszöntelek a béke szigetén.